Sziasztok, én Csenge vagyok, és végre 2 hét után elérkeztünk a következő videómhoz. Sajnálom ezt a 2 hét szünetet, de a vizsgáim összegyűltek, és arra fókuszáltam, nem volt így erőm, se motivációm videózni, de most újult erővel visszatértem. Azóta már 6 rész is kikerült, megjelent a Chosen 3. évadából, de most úgy gondoltam, hogy a 4. és az 5. részt azt egy videónak szentelem, ugyanis ez a címe Clean, tehát tiszta part 1, part 2, 2 részből áll, és ezért gondoltam, hogy egy videóba belefoglalom ezt, mert igazából az történetnek a folytatása, ugyanannak a történetnek a végkifejlete, és az egyikből következik a másik, és hát ez a 4., 5. rész, de főleg az 5. Ezt szerintem globálisan kijelenthetem, hogy az évadnak a legjobb része. Persze, ahogy már mondtam korábban is, mindegyiknek más az üzenete, mindegyik epizód meg tudja érinteni az ember, de az 5. hát az valami elképesztő volt. Először kezdjük is a 4. résztől, hogy miből mi lett, mi honnan indul ki, és kik is ezek az emberek, akikről szól ez a 2 rész. De mielőtt belekezdenék, szeretném nektek megmutatni ezt a pólót, amit kaptam. A With Angel Studios-tól kaptuk ezt a Chosen Volunteer Translation Team, tehát ugye én is részese voltam a 2. évad fordításának, egy magyar csapattal, majdnem, hogy mindegyik nemzetiségnek volt egy csapata, és együtt fordítottuk az újabb és újabb epizódokat, és megleptek minket ezzel a kis pólóval, így gondoltam felveszem, meg kaptunk hozzá még egy kis üdvözlő kártyát, amiben megköszönik a szolgálatunkat. Nagyon hálás vagyok, mert nagyon nagy öröm volt ezt a szolgálatot végezni. Úgymond nem mondom, hogy mindig könnyű volt, hiszen azért adódtak nehéz mondatok, de pont azért is voltunk többen, hogyha az egyiknek nem megy egy rész, vagy egy jelenet, amit mondjuk, mert mindannyian kaptunk egy részt, amit le kell fordítani, tehát így szétosztottuk egymás között a jeleneteket, és nekem is volt olyan, ami az én részemen belül nehéz volt fordítani, és akkor jó, mert ott volt a másik, akinek esetleg fejlettebb a tudása, és segítettünk egymásnak, így alkottunk egy kerek egész csapatot. Viszont még így a nyelvezetről annyit mondanék, hogy sokan kérdeztetek már a 3. évadnak, hogy lesz-e magyar felirata, mikor lesz magyar felirat, tudok erről valamit. Sajnos azt kell, hogy mondjam, hogy most a Chosen, illetve a With Angel Studios valami probléma miatt, vagy nem is tudom pontosan mi az oka, de nem vonja már bele a nemzetközi csapatokat a fordításba, emiatt most a magyar fordítás is leállt, szóval nem tudom, mikor lesz felirat, de reménykedünk benne, mert rajta van a magyar csapat vezetője is, hogy megoldja ezt a problémát, de nyilván ez ugye nem rajtunk múlik, hanem a With Angel Studio és a Chosen vezetőségén, tehát reméljük, hogy minél hamarabb ez rendbe jön, és minél hamarabb jönnek majd a magyar feliratok. Most egy kis türelmet kérünk, addig is próbáljátok meg angolul nézegetni a részeket, meg én is, ahogy tudom, így elmondom nektek, melyik rész miről szól. És akkor hát szerintem bele is vághatunk a videóba. Kezdjük is a 4. és az 5. rész elemzésével. Ha érdekel titeket ez a videó, tartsatok velem! Összeírtam itt magamnak egy kis füzetbe, hogy miket is szeretnék elmondani a 4. illetve az 5. részről, és azért elég sok említésre méltó dolog van bennük, és ez lehet, hogyha nem írom le, nem jut hirtelen minden az eszembe, és nem akartam így összecsapni a gondolataimat, úgyhogy gondoltam, leírom, és ez alapján fogok haladni. Nekem igazából már a 4. rész is nagyon tetszett, pedig mondhatnám, hogy nem történt benne semmi, de annyira jó volt, hogy így, ami az 5. részben kikerekedett, a végeredményt megláthattuk. Jó volt ez a 4. rész, hogy mindent megértsünk, hogy közdöttek az emberek, ezáltal a jelenetek is szépen építkeztek egymásra, nagyon tetszett. Na de ugye kezdjük is az elejétől. A 2. rész az úgy ért véget, hogy ugye Jézus kiküldte a tanítványokat szolgálatra, és ennek most láthattuk a folytatását.
A negyedik rész hasonló volt a második évad negyedik részéhez, az elejéhez, ugyanis aki látta, azt tudja, 8 percben van bemutatva a tanítványoknak a szolgálata, hogyan sikeresen végzik a küldetésüket, gyógyítják a betegeket, kiűzik a démonokat, és megtanítják az embereknek a mi atyánkot, és az az igazság, hogy konkrétan beszéd nem volt benne, csak gyönyörű fekete-fehér képi világ, zenei aláfestéssel tényleg nagyon jól megcsinálták ezt a 8 percet, annyira különleges a képi világ, a helyszínek, ahol vannak, nagyon jól megvan ez formálva, viszont talán ami nekem hiányzott, hogy azért jó lett volna így bővebben is látni ezeket a jeleneteket, ahogy meggyógyítják az embereket, ahogy oda mennek hozzájuk. Ez nem történt meg, de valójában így is nagyon jó volt nézni, ami főleg kiemelnék, az tényleg a képi világ. A másik pedig, ugye tudjátok, a második részben Kis Jakabot bátorította Jézus, ugyanis ő nem érezte magát késznek a szolgálatra, mivel neki is van ez a láb problémája, és nem értette, miért nem gyógyította meg őt még Jézus, és ugye Jézus mondta neki, hogy ő ebben fogja őt használni, és pont egy ilyen kapcsolatos betegségben segíti ő a gyógyulást Isten által, hogy egy lebénult embert gyógyít meg, és ez egy elég meghitt jelenet volt, Nagy Jakab megöleli őt, tök szép volt meg. Nagyon vicces volt, hogy Máté tanítja a mi atyánkot ott, szóval már a bevezető, az intro is megérintett. És tovább haladva, azzal kezdődik a rész, hogy a zsinagógában van Zebedeus, János és Jakab, illetve még többen mások is, és ugye a zsinagógai farizeus olvas fel a Bibliából, ami szintén fontos, hogy melyik rész, mert ez is kihatással van az egész epizódra. A 3 Mózes 15. fejezetéből olvassa fel a 7-től a 9. verszakig, ami ugye a tisztátalanságról szól, hogy ki tisztátalan volt, az nem érhetett hozzá semmihez a törvény szerint, illetve a szennyes ruhát ki kellett mosnia. Ez egy nagyon szigorú törvény volt akkoriban, és ezt láthatjuk, ugyanis megismerhetjük a vérfolyásos asszony szerepében Veronikát, akinek a története hát elképesztő, ahogy meg van formálva. Nekem pont ez volt az egyik kiemelkedő ebben a részben, hogy láthattuk az ő küzdelmét, mert ugyan a Bibliában le van írva, hogy oké, vérfolyásos volt, már 12 éve küzdött, már minden pénzét az orvosokra költötte, de úgy nem tudjuk úgy beleképzelni magunkat, csak elolvassuk, hogy fú, milyen jó ez a csoda, meg az egyik leghíresebb történet a Bibliában, de elképzelni nem igazán tudjuk, és azért is volt jó, hogy ezt így bemutatták, mert tényleg azért ezáltal el tudjuk képzelni, és ez hatalmas probléma és fájdalom lehetett neki, hisz akkoriban ez nem csak, ha valaki beteg volt, ez nem csak fizikailag volt rossz, hanem szellemileg, spirituálisan is, ugyanis az az ember az nem áldozhatott, például az áldozatoknál is teljesen épnek kellett lenni a báránynak, meg nem lehetett bennük semmi hiba, és itt is, hogyha valaki vérfolyásban szenvedett, az már nagyon nagy tisztátalanságnak számíthatott, nem mehetett zsinagógába, nem mehetett sehova, hanem elkülönülve kellett élnie. És Veronikánál is ezt látjuk, hogy ő mindent külön csinált, elkülönülve, kimosta a szennyes ruháit egyedül, és hogy mennyire szenvedett, ez látszik. De mielőtt még beleugranék Veronikába, ha bár már most nagy részt elmondom, de még van róla az én mondani valóm, az előzi meg még az ő történetének úgy a folytatását, hogy a tanítványok Simonék házában vannak, időn szolgál fel ugye nekik, és a tanítványok beszélik egymás között, hogy hát tényleg meg vannak lepve, hogy ők ekkora csodákat tudnak tenni, meg Kis Jakab is mondja, hogy hát, hogy Isten működik rajtunk keresztül, és ezért voltunk képesek meggyógyítani az embereket, meg a mi hitünk tette ezt lehetővé. De például Nagy Jakab az, aki nagyon ki van ezen akadva, hogy tényleg ő egy egyszerű halászember volt, és most meg ilyeneket csinál, hogy ez hogy lehetséges, hogy képes ő erre, hogy neki megadatott ez a hatalom, és ebbe is így belegondolni, hirtelen ilyen csodákat tudsz tenni, mert Jézus felhatalmazott rá, és ez tényleg nagyon látszik, és innen is látjuk már itt, hogy eléggé, hát nem a legjobb kedve van, kiszolgálja Jézus meg a többieket, de látszik rajta a fájdalom. Tehát én itt azt gondoltam, hogy biztos azért, mert hiányzik neki a férje, hogy keveset látja, de az 5. részben derül ki, hogy mi is volt az ő valódi problémája, a valódi küzdelme, itt még ugye nem tudjuk meg, csak azt látjuk, hogy hát teljesen maga alatt van végig, és a folytatásban láthatjuk, időn is pont a ruháit megy kimosni, illetve a ruháikat, és ekkor összetalálkozik Veronikával. Megismerik egymást, és ugyan ő nem tud még Veronikának a fájdalmáról, csak szimplán Veronika ajánl neki egy partot, egy folyóvizet,
ahova elmennek, és együtt ki tudják mosni a ruháikat, és ott látja meg Eden, hogy hát vérnyomok, vércseppek vannak a ruháin, és akkor gondolkodik el, hogy ez ki is, mi ez? Ott sem derül ki rögtön, hogy Veronika a vérfolyásos asszony, csak hát mi már sejtettük, de ahogy ők beszélgetnek, ez kiderül, és Veronika is elmondja, hogy hát már 12 éve ebben szenved, és már orvosokra is elköltötte az összes pénzét, ahogy a Bibliában is olvashatjuk, de nem hatott semmit, nem gyógyult meg, benne maradt ebben a nehéz állapotban. És mondja Edennek, hogy nem akarlak tisztátalanná tenni, szóval jobb, ha elmész, de Eden mondja, hogy ne aggódj, már a férjemet egy jó ideje nem érintettem meg. Ugye ez is így felvetődik a kérdés, hogy én is gondoltam, hogy hát mert nem találkoztak, nyilván akkor nem tudtak egymással minőségi időt eltölteni, beszélgetni, de ez is az 5. részben derül ki, hogy miért, ugyanis tisztátalanságnak számít ez is, hogy hát nem érinthette meg a férjét, na de Eden mitől is lehetett volna tisztátalan, felmerül a kérdés. Az 5. részből kiderül. Például, ami látszik még nagyon Veronikának a küzdelme, hogy ő kimosott ruhákat visz az egyik férfinek, elmegy hozzá, és hirtelen elkezd ott vérezni, és rögtön mondja ez a férfi, hogy tisztátalan ez az asszony, szól a farizeusnak, és hát látszik, hogy ez egy hatalmas küzdelem lehetett, tehát ő akkora betegség az sokkal súlyosabbnak számított, mint ma. Ugyanis, ahogy említettem, ez spirituálisan is kihatással volt rájuk. Szocializálódni se tudtak, elkülönülve kellett mindent csinálniuk. Következő, akik szintén nagyon-nagyon jó szereplők, karakterek. Megismerhetjük Jairoszt, aki ugye a kapernaumi zsinagóga előjárója volt, szintén nagyon híres történet a Bibliában, amikor a 12 éves lányát feltámasztja Jézus, de hogy még ne szaladjunk bele ennyire, megismerhetjük nem csak őt, de az egész családját is, illetve a feleségét, ezen belül a lányukat, és együtt főz az anyukájával a kislányuk, egyszer csak rosszul lesz, és összeesik, és nem tudja az anyukája mi van, szól Jairusnak is, aztán ugye beviszi a szobájába, pihen, és ápolgatja az édesanyja, de azt is láthatjuk, hogy Jussziffal, a farizeussal, akit ugye már több részben láthattunk, beszélget Jairus, és ott szóba jön Jézusnak a személye, kérdezi Jairus is, hogy ki ez a Jézus, és tök nyitottak rá, tehát Jussif is látszik, hogy azért nincs ellene annyira Jézusnak, tulajdonképpen erről van szó, itt még arról nincs szó, hogy meg akarják, illetve talán szóba jön az is, hogy meg akarják keresni, megtalálni, megtudni, hogy ki ő, de még nem a lánya miatt, mert ekkor még nem halt meg, csak rosszul volt, és ebben a részben erre van a hangsúly téve, hogy ez is küzdelem nekik, hogy most mi lett hirtelen a lányukkal, eddig minden rendben volt, most meg hirtelen rosszul lett, fekszik az ágyba, és ápolgatja az édesanyja, de akkor még ott a remény, hogy hát lehet, hogy csak egy szimpla betegség, és felgyógyul belőle, de akkor még nem fogják tudni, hogy ennek mi lesz a végkifejlete. És annyit kell még mondanom, hogy nekem Jairus személyisége nagyon bejön, nagyon alázatos, egy nagyon kedves személyisége van, és ez látszik majd a későbbiekben is, ahogy Jézushoz fog viszonyulni, és a többiekhez. Tovább haladva, ami az egész epizódra kihatással van, az az elromlott víztároló. És így nem értettem, hogy ebben mi olyan nagyon lényeges, hogy ennyire hangsúlyt fektetnek rá, viszont ha belegondolunk, Jeremiás próféta könyvében szó van ejtve az elromlott víztárolóról, hogy az emberek abban bíznak Isten helyett, a természet dolgaiba, a természet feletti helyett, és ez is szóba fog jönni az 5. részben. Az epizódnak a végén Simonék házában láthatjuk ismételten a tanítványokat, ott már megjelenik Jézus is újra, de ezt látja az egész tömeg, és utána futnak, mind odatódulnak Simonnak a háza elé, és Simonnak hirtelen elege lesz, hogy tényleg már nincs egy szabad perc, szabad nyugta, hanem már az emberek folyton csak utánuk mennek, ezért teljesen kiakad Simon, és hát ezt mondja Jézusnak is, hogy már ez ezután így lesz, hogy már nem lesz szabad percünk se, és elmegy, úgymond betelik nála a pohár, és ahogy kimegy, találkozik Gájusszal, és Gájusz is ki van teljesen, beszélgetnek egymással, ott kiadja neki Simon a fájdalmát, és akkor a híres mondata itt van Gájusznak, hogy ismerd el, hogy a feleségednek igaza volt. Tehát, hogy neked igazad volt, és hogy ezt mondja el Edennek, mert erről is beszél, hogy már a házassága se olyan, mint régen volt, Edennel nincsenek olyan jó kapcsolatban, eltávolodtak egymásról,
és ekkor jön ez szóba, mondja neki Gájusz, hogy hát ezt az elromlott víztárolót rendbe hozhatnánk, segíts nekem ebbe, hogy együtt megcsinálhatnánk. Ja, őket is tökre bírom így együtt. Meg Gájusz személyisége, szerintem Gájusz is tök nyitott Jézusra, és az epizód azzal végződik, hogy bemegy, lecsekkolja Jairus felesége a lányát, hogy minden rendben van-e vele, és csak kiabál Jairusnak, hogy Jairus, tehát, hogy ott már tényleg rosszul lett a lány, de még ott sem halt meg teljesen, hanem majd ez is mielőtt Jézus oda menne hozzá, akkor fog megtörténni. Ennyit tudnék mondani a 4. részről, és akkor térjünk is át az 5. részre, ami nekem a személyes kedvencem, és nem csak nekem mondom, szerintem ez globálisan igaz mindenkire. A Part 2, a 2. része a Tiszta című epizódnak, vágjunk is bele. Ez a rész, hát kifejezetten miről is szólna, ha nem a Lukács 8. fejezeteiben leírt történetekről a 43. verszaktól az 56. verszakig, ugyanis a Bibliában is együtt van leírva a vérfolyásos asszonynak a gyógyulása, illetve Jairus lányának a feltámasztása, itt is egy epizódban, illetve 2 epizódban van ez belefoglalva, a 4. részben a küzdelmüket, előzményeiket láthatjuk a történeteiknek, az 5. részben pedig már végkifejletett, ahogy ez mind megoldódik, és visszajön a remény, és meggyógyulnak, úgyhogy nézzük is. Viszont, gyerekek, az intro, a bevezető az nagyon megrázó, és ki is írják, hogy ez a jelenet talán néhány ember számára megrázó lehet, akiket ugye érintett, vagy érint, és tényleg, tehát így ledöbbentem, hogy az a lány, aki ott jön, tele fájdalommal, összetörve, és viszi őt az anyukája, nem tudom, akikhez mentek így, szerintem ismerősök lehettek, vagy barátok, rokonok, ezt nem tudom, nem derült ki számomra, de bekopognak hozzájuk az éjszaka közepén, és ez a házaspár nem tudja, hogy kikopog náluk az éjszaka közepén, mi ez, és hát ott látszik, hogy ez Eden, aki elvetélt, és ez 2 héttel ezelőtt történt, tehát azt is írják, hogy 2 héttel ezelőtt a mostani állapothoz képest, és ez akkor volt, míg ugye a tanítványok kimentek küldetésre, és nem volt otthon Simon sem, de előtte meg már szóba jött náluk a gyerekvállalás, és ez így közbe történt, és elvetélt Eden, és hogy tök durva, hogy ő egy ilyen megrázó történetet formálnak neki, és így nem is tudnám elképzelni, hogy ez megtörtént a valóságban, de hát ki tudja, semmit nem tudunk tényleg szinte a házasságukról, és kis házaspár voltak, ahogy mondtam, múltkor is miért ne akarhattak volna gyereket, akkor is előfordulhatott, hogy elvetélt valaki, tehát ezzel is egy problémát mutatnak be, és ezáltal is bemutatják szerintem, hogy ebből idő hogy fog kijönni. De ugye ez azért is volt jó, vagy hát nem jó, de végre megérthettük ezáltal, hogy Edennek mi is volt a problémája, ugyanis Simon se értette, hogy most ő mi rosszat tett, annyi csak, hogy ő végzi a szolgálatát, amiben Eden eddig támogatta, de utána meg olyan, mintha csak arra figyelne, hogy a férje nincs otthon, és emiatt lenne ennyire rossz kedve, de nem, mert a valódi ok ez volt, hogy elvetélt, és hogy ez is mekkora fájdalom lehetett, tehát most már érthető, hogy Edennek miért volt annyira rossz kedve, miért volt úgy összetörve, mert látott az arcán, hogy valami nem okés. És itt értettük meg. Viszont annak ellenére, hogy ilyen rosszul kezdődött ez az epizód, ez a rész, 80 vagy talán 90%-ban csodálatos volt. A vérfolyásos asszonynak a történetének a folytatásában azt láthatjuk, hogy ő egyedül van a pusztában, illetve előtte Nathanael és Taddeus együtt viszik nem tudom, korsót, vagy hát így a vállukon. Ők is hirtelen látnak ilyen vérnyomokat, és követik azt, de mondja neki Nathanael, hogy Taddeus óvatosan, mert ezek a tisztátalanságnak a jelei, nem érhetsz hozzá, de ők ugye követik, és ekkor látják fekve a vérfolyásos asszonyt ott a pusztában, és kérdezősködnek felőle, segítsenek el, mi a baj, stb. És megnyílik nekik Veronika, az elején ő is megijed, hogy miért van ott 2 férfi nála, de aztán megnyílik, és elmeséli ugye, ami van neki, ez a vérfolyás, meg hogy 12 éve, meg hogy nem értik Taddeusék se, hogy miért nem gyógyult meg, és akkor mondta, hogy hát már szintén mondja, hogy hát az orvosokra költötte már az összes pénzét, de semmit nem hatott, és akkor hívják Jézushoz, hogy jöjjön el, mert van egy sokkal nagyobb gyógyító, mint ezek az orvosok, akiknél ő volt, és kérdez róla Veronika, hogy ki is ez, ki ő, miben másabb, és aztán eszébe jut, hogy jaj, csak nem ő az, aki a Betesda tavánál meggyógyította
a 38 évű beteg embert, és mondják, hogy de ő az, és akkor elviszik. És ezután láthatjuk azt, hogy Gájusz és Simon próbálják megjavítani a víztárolót. Ekkor jön szóba Jeremiás proféciája, és Simon hozza szóba, hogy hát most tisztára olyan, mintha ez a profécia beteljesedne, hogy ők ezt csinálják, megjavítják az elromlott víztározót, és ez arra utal, amit már mondtam a korábbiakban is, hogy a profécia is arra utal, nem csak maga a jelenet, hogy az emberek a természetes dolgokba bíztak, azokba vetették a bizalmunkat, azokkal foglalkoztak, még Istent a természet fölötti figyelmen kívül hagyták is. És a problémáikat is a természetes dolgoknak adták át, úgymond nem Istennek, nem benne bíztak. Láthatjuk ezt például Asánál, a királynál, az akkori egyik királynál, aki lábbetegségben meghalt, és akkor is az orvosokban bízott, nem Istenbe. Erre utal valójában a profécia, és itt is ez látszik, hogy itt is az emberek annyira ezzel foglalkoztak, meg a farizeusok, hogy elromlott ez a víztározó, hogy így Isten vagy Jézusnak a személye, nem mindenki hitte el azt, hogy ő a messiás, de hogy így tökre figyelmen kívül hagyták. És jön a tömeg, és ezt látja Simon is, és visszatér úgymond Jézushoz. János és Jakab is jön, és akkor kérdezi Simon, hogy mi ez, és akkor mondják, hogy hát mi se tudunk többet, mint te, és akkor utánuk megy, és a vérfolyásos asszony, ugye Taddeus és Natániel is időbe odaérnek. Hirtelen Veronika is megijed, hogy ebbe a nagy tömegbe hogy megy oda Jézushoz, de akkora nagy a hite is, pont ez volt, ami engem is megérintett, meg úgy. Én nem szoktam ilyen médiai dolgokon, filmeken, sorozatokon, nem szoktam elsírni magam. A Chosenbe is így a legszebb pillanatoknál is általában csak megmosolyogtam, vagy előfordult, hogy könnyeztem, de ez a rész, hát ez nagyon megérintett, mert annyira jól megformálták, nagyon jó ez a színésznő, aki játsza Veronikát, hogy ő hogy oda koncentrált, hogy mondta magának, hogy csak egy szegély, csak a ruhájának a szegélye, csak egy rojt, csak egy szál a ruhájából, és ő meg fog gyógyulni, de közben észreveszi megint egy ember, és szól a Jusszifnak, a farizeusnak, hogy egy tisztátalan van itt, és el akarják vinni őt onnan, de nem hagyja, hanem ő belemegy a tömegbe, és nagyon jó, és akkor így tényleg csak megérinti a ruhájának szegélyét, és elmúlt a vérzés, azon nyomban meggyógyult, ez egy gyönyörű jelenet volt. Aztán, hát ugye ez a bibliai jelenet konkrétan benne van, hogy Jézus is ugye utána mondja, hogy érezem, hogy erő ment ki belőlem, kiérintett meg, és akkor mondja Simon is, hogy hát mester, egy csomóan körülötted vannak, folyamatosan megérintenek téged, és akkor mondja, hogy nem, éreztem, hogy erő árad ki belőlem. És akkor Veronika felfedi magát, hogy hát ő volt az is olyan szép volt, mert Jézus a lányának nevezte őt, és Veronika meg így tökre elérzékenyül, mert őt már, mivel el kellett különölnie, elutasította mindenki, és nem hívta senki sem őt a lányának, és mondta Jézus, hogy de ő az, te az én lányom vagy, és hogy mennyire csodálatos az ő hite, és hogy mondja Veronika, hogy ahogy megérintettem a ruhád szegélyét, meggyógyultam, és mondja neki Jézus, hogy de nem a ruhámnak a szegélye gyógyított meg téged, és mondja Veronika, hogy hát de azonnal elmúlt a vérzés, és mondja, hogy tudom, de ez nem a ruhámnak szegélye volt, hanem a te hited. És ez is annyira jó, nagyon jó volt. És itt is, ahogy Jairuszt láthatjuk, hogy ott van a tömegben, és ahogy ezt végignézte, az a hit meg öröm az arcán, hogy mennyire örült annak, hogy más meggyógyult, másnak az örömének. Ezután tovább megy Jézus is Jairushoz, de mire odaérnek, akkor derül ki, hogy addigra a lánya már meghalt, és ott gyászolják őt, de Jézus leállítja a gyászolókat, hogy hagyják abba ezt a gyász éneket, és mondja itt Jézus, hogy a lány nem halt meg, hanem csak alszik, és így kinevetik. Ugye ez is konkrétan, ahogy a Bibliában van, és aztán felmegy hozzá Jézus, és nagyon jó, mert ugye mondja neki, hogy kis bárány, kelj fel, és tényleg felkelt, nagyon, már az anyukájának is, ahogy látta, hogy felment Jézus, úgy nem értette, hogy mi ez, meg mit akar ez, de aztán visszajött a reménye, és elkezdte hinni, hogy ő a messiás, és annyira boldogok voltak. Nagyon-nagyon szép volt ez a jelenet is, és a vége, hát az megint nagyon tetszett. Veronika Filipet kéri, hogy tudna egy kést adni neki, és ez a kés arra szolgált, hogy levágja magáról ezeket a rojtokat, vagy hát amik a biztonságot nyújtották neki a vérzés ellen, és ezeket elégeti. És itt is annyira jó a zene alatta, ez is szerintem egy új zene.
egy új dallam, de csodálatos volt, elmegy szerintem az a Galileai tó lehet, ahova megy, élvezi azt, hogy belemehet a vízbe, megmosakodhat, teljesen tisztává válhat, illetve már tisztává vált, de úgy élvezi a vizet, és aztán megjönnek a tanítványok, Jézus, Máriáék, és beszélgetnek vele egy kicsit, és akkor Jézus is örül, hogy látja, de közben a tanítványok is belemennek a vízbe, csobbannak, és mondja Jézus neki, hogy remélem, hogy majd még beszélgetünk, meg találkozunk, de bocsi, ezt most nem hagyhatom ki. És akkor belemegy ő is a vízbe, és itt is ez egy annyira fantasztikus zenére, meg így lelassítva, meg a gyönyörű képi világot csobbannak, meg boldog mindenki. Viszont a rész az azzal végződik, hogy Eden is oda megy, és ő pedig csak szomorúan nézi őket, sír. Ez azt mutatja, hogy ő még a fájdalmát nem tudta teljesen átadni Jézusnak, és nem érti ő se azt, mint annó ugye kis Jakab, hogy miért van az, hogy körülötte az emberek csodát élnek át, meggyógyulnak, és őt nem gyógyította meg. Miért hagyta Isten, hogy elvetéljen? És ez látszik az arcán, és ugye már megjelent a 6. rész is, azzal is jövök majd jövő héten, de a folytatásban is ez lesz majd, meg ugye akkor már megtudja Simon is a hír, de akkor még nem tudta, és ő is boldog, visszatért Jézushoz, és biztos vagyok abban, hogy amikor majd eljutunk ahhoz, hogy szerintem Jézus ezt meg fogja beszélni Edennel, akkor ennek is egy csodálatos vége lesz. Most még ő a szomorúság részénél tart, a fájdalomnál, de mindannyiunkkal történhet ilyen, és ez is tanulság, hogy hát át kell tudni teljesen adni a fájdalmunkat Jézusnak, azért is ez a fő mottója úgymond ennek az évadnak, hogy jöjjetek én hozzám mindkik megfáradtatok, megterheltettetek, és én nyugalmat adok nektek, mert ebbe az évadba tényleg láthatjuk, hogy mindenki küzd valamivel, és hogy gondolom majd a 8. részben lesz ennek ilyen szép kikerekedése és vége, mindenki boldog lesz, nem mindig könnyű, mert van, hogy tényleg inkább a problémára figyelünk, mint Istenre. Ezt egy életen át tanuljuk, de köszönöm, hogy velem voltatok és meghallgattatok. Remélem, hogy tetszett nektek ez a videó, és remélem, hogy legalább 1,5 hét múlva tudok jönni a 6. résszel. Most a 7. rész az nem jött ki ezen a héten, az majd február elején fog, ugyanis a 7. és a 8. részt elvileg annyira nagy volumenű, hogy az szintén a mozikba, az amerikai mozikba fogják levetíteni, ott lehet megnézni, viszont aztán 1-2 napra rá meg fog jelenni, és elérhető lesz a platformokon is, az appon, és mindenhol máshol egy élőadás keretein belül. Köszönöm, hogy velem voltatok, és találkozunk nem sokára. Sziasztok!